Aki hazudik, az csal. Aki hazudik, az lop. Hazudni, csalni. Mert aki... Na gyere! Miért kell engem folyton hülyének nézni? A 2000. év felé. Miért kell engem folyton az orromnál vezetni? A 2000. év felé. Miért kell nekem folyton befogni a számot? A 2000. év felé. Miért kell nekem folyton beszélni a táncba? A 2000. év felé. Mert aki hazudik, az csal. Aki hazudik, az lop. Hazudtunk reggel, éjjel meg este. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó másfél-két évet. Köszönjük szépen. Tele vagyunk kétségekkel. Hogy nem tudjuk. Nincsen ennyi kapacitásunk. Ennyi tehetségünk van, gyerekek. Amit meg lehetett csinálni az elmúlt egy hónapban, azt megtettük. Kurva ország. Hogy soha ilyen problémánk nem volt. Elkurtuk. Nem kicsit, nagyon. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó másfél-két évet. Ha el kell számolni az országnak, hogy mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, mint mit csináltunk. Hű, a 700-át nem. Ez a helyzet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Nem csináltunk semmit 4 évig. Semmit. Történelmet csináltunk. Nem a történelmkönyveknek, arra szak. A szak. Volt meddig miniszterelnökünk, ezen akkor sem is túl leszünk majd. Mi úgy maradni szoktunk. Tévedtek, ha azt hiszitek, hogy van választások. Nincsen. Én azt gondolom, hogy meg lehet. Lesznek tüntetés. Lehet tüntet a parlamenten. Előbb-utóbb megújják. Hazamenni. Változtassuk meg ezt a kurva országot, mert ki fogja megváltoztatni? Orbán Viktor fogja megváltoztatni a csapatával? Hazugságok sokaságára épít. Nem tudta, hogy mi történt. Megnyomult az egészségügyi rendszer, fiam. De mondom, egy lószart, maga. Mi lenne, hogyha nem az egymás fölötti faszkodás miatt veszítenénk a népszerűségünket? És írok majd kibaszott történetet a modern magyar baloldalról. Amíg élek, addig én mindig ezért a politikáért fogok harcolni, ha kell, de akkor, ha nem kell, annál jobb.